következő mesét Hamar Helga küldi neked a KNTH Gyógyvarázs Mesedoktorok programon keresztül. Gyógyulj meg minél előbb! A mostani mesém címe az óriás fiú. Élt egyszer egy aranyszívű gróf az aranylelkű feleségével. Mindenki szerette a jóságos grófi párt, nekik is megvolt mindenük. Volt kastélyuk, kincsük, nagy földbirtokuk, 100 nyájuk, 100 gulyájuk, csak gyermekük nem volt. Pedig éppen a gyermeket kívánta volna a legjobban a grófi pár. Mentől jobban kívánták, annál jobban késlekedett a gólya. Bezzeg volt elég gyerek a faluban? Annyi volt ott a gyermek, hogy a szegény szülők azt sem tudták, honnan szerezzék be az ennivalót. Abban a tömérdek éhes szájba. Karácsony táján persze kétszeres volt a nyomor. Kis kunyhókban, mert nem csak éheztek, hanem fáztak is a gyerekek. Hát mondja a gróf a feleségének. Mindenünk megvan, amit a szemünk szán kíván, gyerekünk pedig nincs. Jobbágyaink kunyhója azonban tele van éhes szájacskával. A mi kastélyunkban sok a terem. Rakjuk tele az egyik termet asztalkával és paddal, hadd jöjjen az apró nép napjában 3-szor enni és melegedni. Nagyon örvendek, érjes férjem, hogy erre gondoltál, felelte a fiatal grófné. És persze a szegény kicsikéknek nincs tisztességes ruhájuk és cipőjük. Ide rendelek egy pár szabót, meg egy pár vargát, hadd varjanak a szabók kis kabátot, nadrágot, szoknyácskát, a vargák pedig cipőcskét számukra. Így hát a gróf meg a grófné berendezte a termet a gyermekek számára, és 100-nál több fiúcska és leányka evett, ivott, és játszott is egész nap, mert volt ám ott sok játék, képeskönyv, ólomkatona, baba és mindenféle. Aztán jött 3 szabó, az ruhát szabott a gyermekeknek, jött 3 varga, meleg cipőt vart nekik. Karácsonykor pedig a környék összes gyermeke ünnepelte a szentestét. 12 óriás asztal, tele volt gyönyörűbbnél gyönyörűbb játékokkal, képeskönyvekkel, cukorral és nagyon sok hasznos tárggyal. Elképzelhetitek, micsoda újongás volt a grófi kastélyban? Mikor a gyerekek már eleget gyönyörködtek a játékban, bevezették őket a másik terembe, ahol pompás vacsora várt rájuk. Olyan boldogok voltak a gyerekek, hogy a grófné így szólt az urához. No, ilyen szép karácsony esténk még sohasem volt. Ezentúl minden karácsony estére itt tartjuk a gyerekeket. Hát így volt ez sok esztendeig. Reggel minden szegény gyermek a kastélyban reggelizett, délben ott ebédeltek, és vacsoráztak. Karácsonykor meg ott ünnepeltek. A szükség a kis kunyhóból a máshol keresett lakást magának. És mit gondoltok, hova költözött? Nem hinnétek, de bizony a grófi kastélyba. 100 gyermeket táplálni, ruházni, még egy grófi párnak is sok volt. Elfogyott a kincs, üresedett a pénzes szekrény, a gulyátnyájat el kellett adni, hogy legyen mivel ennivalót vásárolni a sok szájnak. Meg is öregedett a grófi pár, mikor egy napon csak az utolsó garasok is kigurult a zsebükből. Édes férjem, most már mi is szegények vagyunk, mondotta a grófné. Azok bizony, édes feleségem. Most már nem adhatunk több reggelit, ebédet, vacsorát a gyerekeknek. Már miért ne adhatnánk? Minek nekünk a nagy vagyon, a roppant erdő, meg a sok szántóföld? Öregek vagyunk, gyerekünk nincsen, adjuk el a birtokunkat, és az árán bőségesen élhetünk, és a gyerekeket is megvendégelhetjük. Hát kihirdették, hogy eladó a grófi birtok, de az egész vidéken csak egyetlen vevője akadt, akinek elegendő pénze volt. Ez egy öreg óriás volt, aki a hegy tetején, az erdő közepén lakott az óriás fiával. Ennek egyre növekedett a birtokas, mert azt akart, hogy valamikor a fia legyen az vidék ura, hát megvásárolta a grófi birtokot. Volt megint pénzük, és megint vendégeskedhettek náluk a gyerekek, és megint víg karácsony estéket ünnepelhettek. Sajnos bizony semmi sem olyan hosszú, hogy vége ne lenne.
elfogyott megint a pénz, és a gróféknak el kellett adniuk az ökröket, teheneket, lovakat, arany meg ezüstművüket, és végül magát a kastélyt is. Most már semmiük sem volt, és a 2 szobácskában laktak. Most aztán nem vendégelhették meg többé a gyermekeket, mert maguknak sem volt mit enniük. Közeledett a karácsony estéje, egy napon lement a Sziklavárból az óriás fia, aki 2-szer akkora volt, mint a gróf, és elpanaszolta, hogy meghalt az édesapja. Olyan egyedül vagyok, és abban a nagy Sziklavárban. Szeretnék itt maradni nálatok egy napig. Szívesen ládunk kedves vendégként, felelték az öregek, oly vendégszeretően, mint a régi jó időkben. Mindent összeszedtek, amiük még maradt, hogy az óriás ifjú urat megvendégeljék. A vacsora közben nagyon csodálkozott az óriás, hogy szegényes cseréptányérok és bádokkanalakat tettek az asztalra. Ne haragudj, kedves vendégünk, mondta a gróf, hogy nem a porcelántányérokat és az ezüstkanalakat tettük az asztalra, de nem tudtuk, hogy ilyen jeles vendégünk lesz, és kiadtuk a házból. Azon is csodálkozott, hogy a grófon meg a grófné nincs díszruha, ahogy dukál, mikor vendéget látnak az asztaluknál. A grófné észrevette, hogy az óriás ifjú a ruhájukat nézi, és hát így szólt. Ne haragudjál, kedves ifjú, hogy nem a díszruhánkban ülünk a társaságodba, de nem tudtuk, hogy ilyen jeles vendégünk lesz, és az intézetbe küldtük. A lakoma után így szólt a gróf. Kedves vendégünk, meg kell elégedned a mi szerény szobánkkal, mert apád a többi termet mind bezáratta, és a kulcsot a Sziklavárba vitette. Annál jobb, legalább közelebb leszek hozzátok. A gróf a vendéget bevezette az egyik szobába, ahol számára 2 ágyat tetetett össze hosszába, úgy, hogy az egyik ágy fejét és a másik ágy lábát eltávolította, hiszen nem fért volna el egy ágyon ez az óriás. Azután csöndes jó éjszakát kívánt, és kiment a szobából. Hát alig feküdt le az óriás, megjelent egy tündér az ágya fejénél, és ezt kérdezte tőle. Tudod-e, kinek adták ki a grófék a porcelán edényüket és ezüst neműiket? Nem, felelt az ifjú. A te apádnak. Az én apámnak ajándékozták? Dehogy, a te apád megvette tőlük, valamint megvette az erdőt, szántót, nyájat, guját, ménest, meg az egész kastélyt. A gróféknak nem maradt egyebük 2 szobácskánál. No lám, nem is tudtam, hogy enyém a kastély. Aztán miért adták el mindenük az apámnak? Mert szükségük volt az árára. Aztán mire költötték ezt a sok pénzt? Arra, hogy a környék összes gyermekeinek ők adtak enni karácsonykor, pedig minden szegény gyermek náluk ünnepelt. Aztán tudod-e, miféle intézetbe küldték a díszruhájukat? Hát a tisztítóintézetbe. Dehogy! A zálogházba. Kölcsönt vettek föl a ruhájukra, hogy neked vacsorát, meg reggelit készíthessenek. Ej, a szegény öregek! Kiáltotta az óriás. Ha tudtam volna, hogy terhükre vagyok, nem mentem volna a nyakukra. Hát, azt tudod, de miféle 2 ágy ez? 2 összerót vendégágy. Azám, a gróf meg a grófné utolsó 2 ágyban, melyben ők szoktak aludni. Teremtőm, hát most hol fekszenek? A puszta földön. Ó, Istenem, azonnal fölkelek és visszaadom az ágyukat. Azt ne tedd, mert megbántanád őket. De hiszen én tudok aludni a földön, ilyen öreg embereknek azonban kemény a föld, be sem tudnák húgyni a szemüket. Azt úgysem húgyják be, mondotta a tündér. A gróf napok óta egész éjjel sóhajtozik, a grófné pedig sír. Miért? Mert holnap van karácsony estéje, és az idén nem ünnepelhetnek a szegény gyerekekkel együtt. A tündér ezzel eltűnt. Másnap reggel elbúcsúzott az óriás fiú a grófi pártól, és visszament a Sziklavárba. Amint beállt az esthomály, a gróf szinte megfeledkezett a szegénységéről, és így szólt a feleségéhez. Mindjárt itt a karácsony estéje, gyerünk, öreg párom, vegyük föl a díszruhánkat. Elfelejtetted, hogy tegnap zálogházba vittük a díszruhánkat? Kép-kop,
Kip-kop! Valaki kapogott. Szabad! Belépett egy szolga karján a 2 díszruha. Tessék, visszahoztam a ruhát az intézetből, mondotta és elsietett. Grófik csodálkoztak ezen a dolgon, és találgatták, kiválthattak ki ruhájukat, és örvendezve vették fel a kopott hétköznapi helyet. A gróf így szólt. Akár kiváltotta ki a ruhámat az állokból, az Isten áldja meg, mert legalább megint tisztességesen ülhetünk a karácsonyi vacsorához. Elfelejtetted, hogy nem készítethetünk vacsorát, mert egy fillérünk sincs? Kip-kop! Megint kopogtak. Szabad! Hát uram fia, egy egész had állott az ajtóban. Egy sereg szakács, kukta, inas, cukros legény, cukrászinas, hozta a húst, lisztet, zsírt, fűszert. A szakácsnál volt a konyha kulcsa, kinyitotta, a tüzet rakott, és mindjárt nekilátott a sütésnek, főzésnek. No, hiszen még csak most csodálkozott igazán a grófi pár, de hasztalan faggatta a jövevényeket, hogy kiküldte ezt a sok jót, egyik sem felelt. Végre így szólt a gróf. Akárki küldte, áldja meg az Isten, mert megint meghívhatjuk a környék minden szegény gyerekét, és víg karácsony esténk lesz. Elfelejtetted, hogy csak 2 kicsi szobánk van? Nem fér el azokba a sok vendég. Kip-kop! Kip-kop! Szabad! Belépett egy szolga, és bársony párnán átnyújtotta a kastély összes kulcsán. Tessék, tietek minden szoba, mondotta és elsietett. Álmélkodva járták be a szobákat a grófi pár, és meglepetve látták, minden fényesen ki van világítva, 12 óriás asztal tele volt gyönyörűbbnél gyönyörűbb játékokkal, képeskönyvekkel, cukrokkal, mindenféle hasznos dologgal. Az ebédlőben is meg volt már terítve az asztal, és telerakva tortával meg cukortoronnyal. Aztán egyszer csak karácsonyének hallatszott. A grófi pár az ablakhoz sietett. Hosszú menet közelegett, a kastély felé. 100-nál több szegény fiú és leány jött, s leghátul ballagott az óriás fiú. A gyerekek énekelven vonultak be a kastélyba. Nosza, volt öröm! A gyereksereg ámult-bámult a sok ajándékon, és vidám gyermekhangon töltötték be a kastélyt. Jaj, de boldog volt a grófi pár. Pedig még nem volt vége a meglepetésnek, mert az óriás fiú grófi pár elé állt, és így szólt. Én visszaadom nektek a kastélyt, minden benne lévővel, és a birtokot minden rajta levővel, egy feltétellel. Mifélével? Hogy fiatoknak fogadtok. Persze, hogy azonnal fiúknak fogadták a derékóriást, aki ma este mindezt a sok örömet szerezte, mert ő küldte haza a díszruhát, ő küldte a szakácsokat, inasokat, ő szedte össze a gyermekeket, s terítetett asztalt. Nagy vígan ültek vacsorához, miután a grófi pár szétosztotta az ajándékot az apró népség között.